Megy. Picur! Hú, de szép kutyák, ugye? Gyönyörű kutyák! Most hozzuk a színházból őket. De hogy is. Picur! Picur! Édi-bédi, hogy mindig van. Édi-bédi! Édi-bédi! Akkor jól néz, Kusporodjál! Picur! Bazd meg! Hú! Picur! Picur! Vidd el ide! Vidd el ide! Oda vidd el ide! Ül, okos. Fekszik! Okos, ügyes tanítvány, ugye? Köszi a valóban volt, szia!